Köszöntjük valamennyiüket, ez a Pannon Krónika, a Dél-Dunántúli régió magazin műsora. A következő órában ezúttal is Somogy, Tolna és Baranya megye legfontosabb, legérdekesebb eseményeit idézzük fel. Nézzük az ajánlót. Megújulnak Kaposvár belvárosának terei, tovább folytatódnak a fejlesztések a megyeszékhelyen. A busójárás színtereinek rehabilitációja, 857 millióból újul meg a Mohácsi Deák tér. Fejlesztés, folytatódik a járdafelújítás Szekszárdon. Lezárult a második ütem, 10 új korszerű kukás autó a Biokomnál. Nyár végére megújulnak Kaposvár belvárosának terei. A fejlesztésnek köszönhetően új parkolók is létesülnek a megyeszékhelyen, ahol a mintegy 1 milliárd forintos forrásból már felújították az önkormányzati tulajdonban lévő belvárosi üzleteket, mondta a belváros rehabilitációjának elemeit sorolva csütörtöki sajtótájékoztatóján Szita Károly polgármester. Javában zajlik a munka a Nagy Imre téren és a Csokonai utcában. A Németh István program keretében megvalósul a belvárosi terek rehabilitációja. A Takács Gyula könyvtár előtt 11 parkolót fogunk építeni, plusz egy akadálymentes parkolót. Ezen kívül a környezetét parkosítjuk, játszóeszközöket is fogunk telepíteni, kettőt. A szembe lévő oldalon az Agora melletti parkolóból egyet kialakítunk elektromos töltőállomásként. Az Agora bejárat előtt okospad létesül, ahol telefonok töltésére is lehetőség lesz. A belvárosban járó komfort érzetére a Nagy Imre téren és annak környékén is gondolnak a beruházásokkal. Többek között megújul a gyalogos zóna is, de egy csapadékvíz elvezető rendszert is beépítenek a területen. A belváros rehabilitációja 4 elemet tartalmaz, ennek egyike a parkok terek megújulása. A mintegy 1 milliárd forintos költségből már 17 belvárosi önkormányzati tulajdonban lévő üzletet alakítottak át. Ilyen az egykori Csibi épülete, és ez az étterem is. Azoknál a társasházaknál, amelyek földszintjén felújította a város az üzleteket, felajánlotta a lakóknak, hogy a homlokzat felújítási költségekhez 50%-ban hozzájárul, mondta Szita Károly polgármester, aki kiemelte, a belváros rehabilitációjának negyedik elemeként 21 közterület figyelő kamera létesül. A közterület figyelő kamerák egyrészt biztonságunkat erősítik meg, másrészt lehetőséget biztosítan arra, hogy a lakossági panaszokat, lakossági bejelentéseket meg lehessen vizsgálni, és azért az illegális szemetelés esetében is hatékony segítségére van a kollégáinknak. A munkákkal a tervek szerint nyár végére végeznek Kaposvár belvárosában. 857 millió forintos TOP forrásból újítják fel a Mohácsi Deák teret és környékét. A beruházás a busójárás színtereinek rehabilitációja program részeként valósul meg. Ennek keretében többek között megújulnak a zöld felületek, a téren álló szobrok, kialakítanak sétautakat és több mint 9000 négyzetméternyi területet fednek be térburkolattal. A modern környezet elsősorban a busójárásra kitelepülő ételárusokat szolgálja majd ki a tervek szerint. A Tambura iskola tanítványai adtak rövid műsort Mohácson. Az együttes a Deák tér felújítására kiírt pályázat nyitó rendezvényén lépett fel. A területen már zajlanak a munkálatok. A teljes beruházás egy TOP projekt keretében összesen 849 millió forintból valósul meg, melyet az önkormányzat további 8 millió forinttal egészít ki. A felújítás a busójárás színtereinek rehabilitációja program részeként zajlik. Sor kerül zöld terület felújításra, sétautak kialakítására, egy összekötő út építésére, több mint 9000 négyzetmétert látunk el díszburkolattal, felújítjuk az első és második világháborús hősi emlékművet, felújításra kerülnek a Hősök parkjában lévő szobrok, a parkban lévő vízmedence is átalakításra, felújításra kerül. Mindezek mellett egy olyan területet is kialakítanak a megfelelő infrastruktúrával, ahol elsősorban a busójárás idején kitelepülő ételárusok modern környezetben végezhetik tevékenységüket. De természetesen más rendezvények alkalmával is használható lesz a tér, tette hozzá a polgármester. Szekó József kiemelte, bár a beruházásra 18 hónap áll rendelkezésre, szeretnék, ha már a jövő évi télűző fesztiválra elkészülhetne a felújítás. 34 millió forintot költ idén járda felújításra a szekszárdi önkormányzat. Ebből a pénzből a város 10 pontján újulnak meg a gyalogos utak.
Már dolgoznak a munkások a járda felújításán a Szekszárdi Kőrösi Csoma és a Szemelvejsz utcák kereszteződésénél. Itt legkésőbb két hét múlva fejezik be a munkát. Ezután a város 9 másik részén folytatják. Idén megújulnak még gyalogutak az Óvoda, a Munkácsi, a Csokonai, a Herman Otto és a Holub utcákban is. Ezekre a munkákra összesen 34 millió forintot költhet a város önkormányzata, amihez a pénz nagy részét a Paksi Atomerőmű térségfejlesztési alapítványától nyerték. Most a nyári időszakban azért jelentős változáson fognak átesni ezek a közlekedésre alkalmas út- és járdafelületek, és amikor össze-vissza jönnek majd a pihenésből a szekszárdiak, akkor jó állapotok fogják őket fogadni. Hát a nyár az arról szólt tulajdonképpen, hogy felújítások zajlanak itt Szekszárdon is. A járda és útépítési program mellett a parkolók száma is folyamatosan évek óta emelkedik Szekszárdon. Ez a folyamat sem áll meg idén. Most például a csatári torokban lévő katasztrofális állapotban lévő parkolónak a felújítását tettük be az idei tervekbe. Ez a támogatás egyébként a Paksi Atomerőmű alapítványától érkezett, de az önkormányzatnak több 10 millió fontos energiát hozzá kellett tenni. A város vezetése a helyiektől azt kéri, legyenek türelmesek a munkálatok befejezéséig, és közlekedjenek óvatosan az érintett szakaszokon. Hosszú távon garantálható lesz a Balaton vízminősége a most elkészült Marót-völgyi öblözetrendezés elnevezésű projektnek köszönhetően. Emellett pedig teljessé vált a Kis-Balaton belvízvédelmi rendszere, és a közel 2,2 milliárd forintos uniós támogatásból megvalósult fejlesztés turisztikai célokat is szolgál. A projekt indulása 80-as évekre nyúlik vissza, az indok pedig elsősorban a Balaton vízminőségének romlása volt. Az elmúlt évtizedekben több lépcsőben, több szinten építették ki azt a vízszűrő rendszert, amelynek munkálatai most fejeződtek be. Csak ez a beruházás, amit közel 2,2 milliárd forintból valósult meg, az itt lévő 5 településen több mint 2300 embernek teszi biztonságosabbá a mindennapjait, és 210 hektárnak az árvízvédelmét oldotta meg. Amellett, hogy árvízvédelmi megoldást is adott, egyben a vízkészlet gazdálkodást, a fenntartható gazdálkodást is elősegíti ennek a projektnek a megvalósulása. A problémát komplexen kellett kezelni, ezért az elmúlt évek fejlesztéseit, beruházásait is a kor igényeihez, elvárásaihoz igazították, úgyhogy azok mind a Balaton vízminőségének javulását szolgálják. 3-4 éve építettünk már hallépcsőket is bele, hiszen ennek a szűrőmezőnek önmagában ökológiai szerepe is van, mert nagy természetvédelmi értékek vannak, amelynek szintén gondoskodni kell a vízpótlásáról. Tehát egy nagyon hosszú összetett munka, miközben az igények is változtak, és ehhez is alkalmazkodni kellett, és úgy érezzük, hogy most ezzel az utolsó egységgel, ami a térség belvíz problémáit oldja meg, ezzel befejezetnek tekintető a létesítmény. A mostani beruházás kivitelezője hosszú évtizedes mélyépítő tapasztalattal rendelkezik, ám a hely különlegessége miatt akadtak problémák. Elsősorban ez a kőzeges talajszerkezet okozta a problémát, ami ugye mocsaras, lápos, vizes, ugye nehezíti mind az embereknek, mind a munkagépeknek a mozgását. Az ünnepélyes projektzáró ünnepségen Móring József Attila, a térség országgyűlési képviselője hangsúlyozta. A biztonság minden ember számára létfontosságú, és ez nem csak a közbiztonságot jelenti, ugyanúgy fel kell készülnünk, és lehetőség szerint meg kell előzni a természeti katasztrófákat. A klímaváltozás tapasztalható, kézzelfogható jelei azok olyan időjárási körülményeket produkálnak időnként, amely a természet által veszélyezteti a biztonságunkat. Éppen ezért egy nagyon fontos beruházás ez a most átadott Marót-völgyi csatorna rendezés. A Marót-völgyi öblözet rendezése elnevezésű projekt megvalósításával Főnyed, Sávoly, Somogy-Sámson és Szegerdő települések belvízvédelmi helyzete is megoldódott. Folytatódik a Bonyhádi csapadékvíz elvezetési program, melynek keretében több nagy forgalmat lebonyolító utcában teljes vagy részleges útlezárásra kell majd számítani. A munkák várhatóan július végén fejeződnek majd be. Ma még a megszokott módon lehet közlekedni a Bonyhádi Perccel utca, Kolta László utca környékén. Ám hamarosan útlezárások nehezítik majd a közlekedést. Az ok megkezdődik a város csapadék elvezetési programjának következő szakasza. Először egy közműfeltárást fog végezni a kivitelező, ez ezen a héten, hétvégéig lezajlik. Útlezárásra kell számítani, készült rá egy részletes forgalomtechnikai terv. Ez azt jelenti, hogy a Perccel utcában félpályás útlezárás lesz, a forgalmat felváltva fogják engedni, viszont a Kolta utcában
fölfelé nem lehet majd bekanyarodni se jobbra, se balra, és föntről a Jókai utca Percelkerti útelágazástól zsákutcaként fog működni a Kolta utca, oda csak célforgalommal lehet majd behajtani. A közműfeltárás elvégzését követően megkezdődnek a helyreállítási munkák. Eközben félpályás útrezelás nehezíti majd a forgalmat. A tervek szerint július végére minden útszakaszon befejeződik majd a helyreállítás. A beruházó azt mondja, az iskolaszünet és a szabadságolás idejét választották, mert így okozzák a legkisebb fennakadást. A csapadékvíz elvezetés, mint minden építkezés, ez sajnos útfelbontásokkal és egyéb útlezárásokkal jár. A csapadékvíz elvezetési munkákat a Völgységi patakból, mint befogadótól kezdtük el építeni, ügyelve arra, hogy az ütemterveket betartva minél kisebb lezárásokkal és útfelbontásokkal történjen. Arra kérik a lakosságot, hogy elővigyázatosan közlekedjen a területen. A beruházók azt ígérik, a lehető leggyorsabban visszaadják majd a forgalomnak a lezárt utcákat. Újabb 10 korszerű kukásautó gyűjti a hulladékot Pécsen. Mint ismert, egy 1,5 milliárdos beruházás keretében modern járművekre cserélik a régi gépjárműveket a Baranyai megyeszékhelyen. A Pécsi Seres Kft. Által gyártott felépítmények a háztartási és a szelektív hulladékot is gyűjtik. A korszerű motoroknak köszönhetően pedig jóval kisebb lesz a levegő és a zajszennyezés. 10 ilyen és ehhez hasonló új járművel gazdagodott a Biokom gépállománya. A korszerű autók annak a 1,5 milliárd forintos beruházásnak a részei, melynek célja a pécsi hulladékszállítás modernizálása. Mint ismert, a járművek felépítményeit a Pécsi Seres Gépipari és Kereskedelmi Kft. Gyártja. Most a második ütemben 3 különböző szerkezetet adtak át. A kisebb felépítmény alkalmas például az összes forgalomban lévő gyűjtőedény ürítésére. A következő kategória ugye a 16 köbméteres, már 19 tonna összgördülőben megy, és vannak a nagyok, amik 3 tengelyesek, hátsó tengelykormányzásúak. Tehát azt jelenti, hogy a városban is elég szűk helyen mozgásképesek, természetesen ezek is kombinált bedobó szerkezettel vannak szerelve. Az átadó ünnepségen elhangzott, a keskeny pécsi dűlőkön ezek a járművek sokkal hatékonyabban tudnak közlekedni, és nem utolsó sorban a szelektív hulladékgyűjtés is egyszerűbb lesz. Ezek az autók tehát el tudnak jutni mindenhova, minden pécsi utcába, minden pécsi szűk hegyoldali terepre is, akár hogyha a helyzet úgy hozza, és nagyon jó paraméterekkel rendelkeznek. Tehát a program, amit Pécsváros előtt több évvel megindított, hogy teljes körű módon szeretné szelektíven gyűjteni a pécsi hulladékot, újabb lépéssel tudtok ebben a világba előre haladni és tovább fejlődni. Mindezek mellett a korszerű motoroknak köszönhetően jóval kisebb lesz a levegő és a zajszennyezés. A beruházás még nem ért véget, egy hónap múlva újabb 11 járművet adnak át a gyártók, valamint 2 kisebb terepjáró méretű autóval is gyarapodik majd a gépállomány. A fejlesztés várhatóan még az idei évben lezárul, amellyel mintegy 24 ezer háztartás hulladékszállítási igényét tudják kiszolgálni. A szélsőséges időjárás jelentős károkat okoz a mezőgazdaságban is. Mivel Baranya Agrár megye, a Baranya megyei kormányhivatal számára kiemelkedően fontos, hogy a kárenyhítési eljárások során hatékonyan segítse a gazdákat. Ezért folyamatosan várják a bejelentéseket, amiket egészen november 30-áig tehetnek meg a gazdák. A kárenyhítési alapból 2020-ban érkezhetnek a kifizetések. A Baranya megyei kormányhivatalhoz az idei évben jégverés, felhőszakadás és viharkár miatt is érkezett már bejelentés a helyi gazdáktól. Az érintett területeken gyümölcsültetvények, kukorica, őszi kalászosok egyaránt erőfordulnak, mondja a megyei kormány megbízott. A károk enyhítéséhez segítséget nyújt az állam. A káresemény bekövetkezte utáni 15 napon belül mindenképp jelentségbe, az államkincstár erre hivatott felületére igénybe tudják venni a falugazdászok segítő támogatását is az igénylésnél. A mi kollégáink a beérkezett igény után kimennek a helyszínre, megállapítják a káreseményt. A 15 napon kívül még egy fontos számot el kell mondanunk, hogy a kárértékének el kell érni a 30%-ot, ezzel válnak ők jogosultá arra, hogy majd támogatást igényeljenek. A gazdák a kárenyhítési alapból kapnak támogatást, hogy a gazdasági kár ne okozzon működési nehézséget. Az igények bejelentésére az utolsó őszi növénykultúrák betakarításáig lehetőség van. November 30-áig bejelentésre kerülhetnek, mert az utolsó kultúrák, mondjuk a
kapás növényeknél a kukorica, a cukorrép, ami Baranyában is meghatározó, azért ezek ősszel kerülnek le a szántóföldekről. Tehát november 30-án az Agrártárca húz egy mérleget, megállapítja, hogy egyébként mennyit tud egy hektárra az adott kultúrára adni, és következő év, tehát 2020. március 30-áig kell megtörténni a kifizetésnek. Amennyiben a gazdák bármilyen elemi káreseményt észlelnek, arról a Magyar Államkincstár online felületén tehetnek bejelentést a saját ügyfélkapujukon keresztül. Aki még nem rendelkezik ügyfélkapuval, az a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara falugazdászainak segítségét is kérheti. Elismeri a mentősök egész éves munkáját a pécsi önkormányzat azzal, hogy kedvezményes bérletek vásárlására biztosít lehetőséget, mondja a város alpolgármestere. A képviselők döntése alapján kaphatnak 50%-os mérséklést júniustól. Más területen is olcsóbb lesz a helyi járatok igénybevétele. A már ismert kisgyermekesek kedvezménye mellett a betegápolókra is vonatkozik kedvezmény. Helyi járatú autóbusz Pécsen, olcsóbb lesz a közösségi közlekedés a városban, kedvezményesen kaphatnak bérletet egyesek, például a mentősök. Erről is döntöttek a városházán a legutóbbi közgyűlésen, mondja Pécs alpolgármestere. Most lehetőségünk volt arra, hogy a költségvetés is jobb, jó állapotban van Pécsett, hogy az ő munkájukat anyagilag is elismerjük. Egy 50%-nál nagyobb mértékű kedvezményt biztosítunk a helyi tömegközlekedés áraiból. Ez azt jelenti, hogy egy bruttó 4200 forintos kedvezményes bérletet fognak tudni váltani a jegypénztáraknál a jövőben a mentőszolgálat munkatársai a mentős igazolvány felmutatásával. Kedvezményt kapnak még más társadalmi csoportok is, erre szintén rábólintottak a képviselők. Kibővül a korábban kisgyermekesként ismert bérlet, kisgyermekes és szociális bérlet lesz az új neve, hiszen azt igénybevevők köre új jogosulttal bővült. Azon személyek is a jövőben igénybe vehetik, akik ápolnak, ápolási díjban részesülnek, és tartósan fogyatékos családtagot ápolnak. Korábban erre csak azok voltak jogosultak, akik tartósan beteg kiskorú gyermeküket ápolták. A kedvezményes bérleteket júliustól válthatják meg az érintettek. Sok esetben akadályozzák a közterületen szabálytalanul otthagyott autók a parkolást. Pakson az ilyen kocsikat most, ha felszólítás után sem viszik el a tulajdonosaik, a helyi önkormányzat elszállítatja. Ennek a költségeit pedig a tulajdonosnak kiszámlázzák. Pakson és más nagyobb városokban is egyre nagyobb gond a parkolás. Ezt akadályozzák sok esetben a több napig, hétig, akár hónapokig szabálytalanul otthagyott gépjárművek is. Pedig jogszabály mondja ki, hogy tilos közterületen lejárt forgalmi érvényességű gépjárműnek, vagy olyan autónak a tárolása, amelynek nincs rendszáma. Helyi rendelet szabályozza az autók parkolási rendjét, Pakson időkorlátot vezettek be. A lakosság részéről is felháborodás, illetve panasz áradat érkezik hozzánk, hogy bizonyos helyeken szinte lehetetlen parkolni. Ez egyrészt a forgalom növekedésével, másrészt sajnos nem ritkán előfordul, hogy használt autó kereskedő közterületen való tárolása miatt alakul ki ez a helyzet. Az elmúlt 5 év alatt mintegy 200 olyan eset fordult elő Pakson, hogy a közterület felügyelőknek figyelmeztetni kellett a tulajdonosokat a gépjárművük elszállításáról. Előfordult olyan eset is, hogy nem tudták beazonosítani a tulajdonost. Egy nagyon ritka probléma is van, az úgynevezett elhagyott autók, mikor nem találni az autó tulajdonosát, bár rendszámmal, egyebekkel, tehát megkülönböztet, tehát föl lehetne lelni a tulajdonosát, de vagy nem jelentkezik érte, vagy már nem él a tulajdonos, ilyenkor fönnáll annak a lehetősége, hogy az önkormányzat elvitesse és tárolja. Több ilyen autó elszállításra került a hulladékudvarba, ahol jelenleg is tárolják. Egy jármű elszállításának költsége több mint 15 ezer forint, melyet a tulajdonos köteles megfizetni. Ezen felül a tulajdonost terheli a telephelyen történő tárolás költsége is. Egyre nagyobb kárt okoz a peronoszpóra a szexárd környéki szőlőültetvényekben. Az elmúlt években csak itt-ott nyomokban jelent meg a gomba, nem volt meg az elterjedésének legfontosabb két feltétele, a meleg és az átlagnál jóval több csapadék. Most viszont mindkettő adott. Itt hétfő óta volt igazából csapadék, több alkalommal is, 3-4 alkalommal, és az első csapadékos időszak, tehát a múlt hétfőnek a fertőzései nyomát láthatjuk itt ezeken a friss leveleken. Ezek már a rég nem volt kitört peronoszpóra járvány hamisítatlan jelei. Ennek negatív következménye
napokon belül meg fog jelenni a fürtökön, a bogyókon, vetítette előre Füzés István növényvédelmi szakmérnök. Vagyis aki nem vette eddig kellőképpen komolyan, például májusban az elmúlt években kifejlődni nem tudó egyik fő gombabetegséget, a perenoszpórát, az már az elkövetkezendő hetekben legfőjebb a kárenyhítés reményében védekezhet. Hogy mekkora a peronoszpóra nyomása, azt ez a szekszárdi faluhelyen található kékfrankos ültetvény is hűen visszatükrözte. A késői meg olyan lesz, hogy így elkezd lilulni a bogyó, tehát amikor már nagyobbok lesznek és elkezdenek lilulni, megállnak a fejlődésbe, összetöppednek és sok lepotyog belőle. A perenoszpóra alattomosabb, jobban, gyorsabban pusztít, mint a gyakrabban, szinte minden évben, így most is, valamilyen mértékben már jelenlevő, csak hőmérséklet függő lisztharmat. Itt egy elmulasztott vagy kései védekezésnek már komoly következményei lehetnek, nem csak mennyiségi, hanem közvetve minőségi aspektusból is a várható termést illetően. Ilyen évben viszont nagyon figyelni kell, tehát minden apróság számít, ahol egy pici védekezési hiba van már, hogy hosszabb védekezési időközöket választanak, használnak, nem megfelelő készítményeket választanak, ott bizony könnyen károk keletkeznek, és nagyon súlyos károk tudnak kialakulni. A peronoszpóra kialakulásának elsődleges feltétele a csapadék, ami 3 hónapja folyamatosan az átlag fölötti mennyiségben jelen van. Mindenhez még a meleg is társul. Ugye az elmúlt hét az csapadékos volt, nagyon sokszor volt csapadék, meleg van, nagyon kedvezőek a föltételek a peronoszpora kialakulásához, és ez már egy járványos év, most már ki lehet jelenteni, ez biztosan egy súlyos járványt hozó év. Ingyenes meggyosztással népszerűsítik a gyümölcsöt a Balaton déli partján és további 20 vidéki településen. A kampányban a magyar megy kiváló ízére és pozitív élettani hatására hívják fel az emberek figyelmét. Az akció keretében 5 tonna meggyet osztanak szét 3 nap alatt. Hello. Külföldi és hazai turisták egyaránt kaptak ízelítőt a Magyar megyből Balatonbogláron. Az ingyenes kóstoltatási akcióban a piros gyümölcsöt népszerűsítik. Nagyon finom ízlet, ez zamatos, úgyhogy igazán jó. Mondom, hogy 2 év múlva körülbelül ilyet szedek a kertből, ami hasonló nagyságú, ízre is ilyen, mert már volt rajt kóstoló, de még sok nem. Ön gyakran fogyaszt egyébként meggyet? Én nagyon szeretem. Süteményekbe, befőtteknek, mindenféleképpen szeressük. Látom, azért ettél többet is, Ramona. Helyes. A megyosztás közben egy sporttábor növendékeibe botlottak a kóstoltatók. A létszámra tekintettel ők egy egész rekesszel kaptak a finom gyümölcsből. Tegnap a menüben, ebédben pont benne volt egy jó jéghideg gyümölcssaláta, és nagy örömmel fogyasztották, aminek örültünk. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy minden nap valami kis vitaminforráshoz bemegy a szervezetbe. A szervezők szerint a gyümölcsfogyasztás visszaesett, pedig a megynek is számos jótékony hatása van a szervezetre. Vírusírtó, serkenti a szívműködést, tisztítja az ereket és javítja az emésztést. Minden termelő azt mondja, hogy az ő gyümölcse a legegészségesebb, mindegy, hogy ez megy, vagy barack, vagy alma, teljesen mindegy. De ugye a megy, mint olyan, talán az antioxidáns tartalmáról a leghíresebb, ez fajtánként, még fajtánként is eltérő, de talán azt mondják, hogy ez a különböző vírus ölő képességei alapján sorolják ezt néhányan az egyik legegészségesebb gyümölcsé. Az akció keretében 5 tonna frissen szedett meggyet osztanak szét 2-től csütörtökig a Balaton déli partján található településeken és 20 vidéki városban. Most nézzük, mivel foglalkozunk a Pannon Krónika hátra levő részében. Gyerekgyilkosság, egyedül gyilkolt K. Dániel a vádirat szerint. A piros jelzés ellenére hajtott a sínekre, életveszélyes állapotban van a hidasi sofőr, aki vonattal ütközött. Fantasztikus szezon bronzéremmel évzáron ünnepelt a PVSK. Minden idők harmadik legnépesebb Balaton átúszása zajlott június utolsó szombatján. Idén 9724-en döntöttek úgy, hogy megmérettetik magukat. Egyedül gyilkolta meg K. Dániel a saját 6 éves unoka húgát márciusban Szekszárdon, ez derül ki az ügyészség vádemeléséből. A sajtóban korábban többször is megjelent, hogy a brutális gyilkosságban más is részt vehetett, az áldozat szülei is erre gyanakodtak. A vádiratban viszont erre utaló megállapítás nem szerepel.
A kamerában mosolygott és a nyelvét nyújtogatta a szexuális gyerekgyilkossággal gyanúsított 19 éves férfi márciusban. K. Dániel egy térkővel verte szét brutálisan egy héttel korábban a saját 6 éves unokahúga fejét. A férfi szexuális indítatásból csalta el a kislányt, akit miután kegyetlen módon bántalmazott, még élve a patakba húzott. Az áldozat végül megfulladt. Az ügyben most emelt vádat az ügyészség. Aljas indokból, különös kegyetlenséggel 14. életévében nem töltött védekezésre képtelen személy sérelmére elkövetett emberölés büntette miatt emelt vádat Tolna megyei főügyészség a szexuális törvényszékben. A sajtóban korábban többször is megjelent, hogy a gyilkosságban egy másik férfi is részt vehetett. A vád szerint viszont ez nem igaz. A szörnyű tettet egyedül követte el K. Dániel. Ráadásul annak ellenére, hogy korábban már részlegesen korlátozták a cselekvőképességét, tisztában kellett lenni azzal, hogy mit művel. 2017 óta cselekvőképességét részlegesen korlátozó gondnokság alatt áll, illetőleg személyiségzavarban is szenved, azonban ezen körülmények a beszámítási képességére nincsenek kihatással, a vádbeli cselekményét a beszámítási képességének teljes birtokában valósította meg. A férfi a gyilkosságért legfeljebb 20 év börtön kaphat a törvények szerint, mivel az elkövetéskor még nem töltötte be a 20. életévét. Egy korábbi lopási kísérlete miatt viszont egy másik ügy is folyamatban van ellene, a bíróságnak pedig lehetősége van arra, hogy összevonja a két ügyet, ami így 25 évre emelni a maximálisan kiszabható ítéletet. Letöltendő börtönbüntetést kért az ügyész egy szexuális drogdíler ellen azután, hogy első fokon felfüggesztett ítéletet kapott. A drogkereskedő többféle kábítószert is árult, és ő maga is súlyos drogfüggő volt. Patika mérleg, rajta pedig alufóliába csomagolt drog. A rendőrök foglalták le ezeket a tárgyakat a szexuálisan elfogott drogdílertől. A képeket is ők készítették. Látszik, hogy többféle kábítószert is árult a férfi, fehér por és zöld növényi törmelék is van a fotókon. A dílernek a rendőrök több ügyfelét is hamar elfogták, sokuknál drogot is találtak, voltak, akik szintén kereskedtek vele. Az ügynek végül 4 vádlottja lett. Az első rendű vádlottat 2 év börtönbüntetésre ítélte, végrehajtását 5 évi próbaidőre felfüggesztve, és pénzbüntetéssel is sújtotta a vádlottat. A negyedrendű vádlottat szintén kábítószerkereskedelemben mondta ki bűnösnek, 1 év fogházbüntetésre ítélte, melynek végrehajtását 2 évi próbaidőre függesztette fel. Börtönbe tehát egyik vádlottnak sem kellett volna mennie az első fokú ítélet alapján, ám az ügyész fellebbezett, szerinte mindannyian sokkal súlyosabb büntetést érdemelnek. Az első rendű vádlott vonatkozásában végrehajtandó szabadságvesztést indítványozott, a többi vádlott büntetésének pedig súlyosítását kérte. Az ügyben másodfokú jogerős ítélet legkorábban kora ősszel születhet. Vonat és autó ütközött Cikón csütörtök este. A baleset azért következett be, mert a sofőr a piros jelzés ellenére hajtott a sinekre, és összeütközött a menetrend szerint közlekedő vonattal. Az ütközés következtében a fénysorompó kitörött a helyéről, a jármű pedig a sinek mellett járókba zuhant. Az autóban egy hidasi házaspár utazott, egyikük beszorult az autóba, őt a tűzoltók szabadították ki. Az autót vezető hidasi nőt életveszélyes, férjét súlyos állapotban szállították kórházba. Műszaki mentéshez a Szekszárd és Bonyhádi hivatásos tűzoltókat riasztották, akik a személyautó egyik sérültjét feszítővágó segítségével szabadították ki a roncsból, majd átadták a mentősöknek. A következő percekben a pécsi Zsolnai Kulturális Negyed programajánlóját látják. Programok, látnivalók és akciók Pécsről a Zsolnai Örökségkezelően Kft. Ajánlásával. Gótikus hologramok a pécsi galériában, Weiss Sándor Finnországban élő magyar képzőművész, médiaművész installációja, a gótikus térábrázolás perspektíva viszonyaira reflektál, a fényekből kibontakozó, a látvány által meghatározott térviszonyok és érzékeltetett idősíkok rendszerével. Weiss Sándor 30 évvel ezelőtt költözött Finnországba, a pécsi galéria meghívására azóta most először állít ki itthon. A tárlat július 21-ig látogatható. Deján Terzics egyike a minden szempontból európai muzsikusoknak. Saját kifejezési eszköztárába észak- és dél-európai megközelítéseket ötvözött új-zélandi és amerikai zenészekkel találkozva, lehorgonyozva mindezt Európa keletén a saját szerb származásának hagyományos zenei talajába. A Melanója együttest 2012-ben hozta létre, koncertjüket most Pécsen láthatjuk, hallhatjuk. Izgalmas időutazás Pécs belvárosában.
merészkedjen a föld alá és fedezze fel, mit rejt a múlt és a jelen. Idegen vezető kíséretében megismerheti az ókeresztény sírkamrák sejtelmes világát és a pezsgőház alatti pince labirintust. Séta a város alatt szeptember végéig minden szombaton 11 órától. Jegyvásárlás és indulás a Cella Szeptikóra látogatóközpontnál. Munkácsi Mihály alkotásai a Zsolnai negyedben, a világhírű magyar festőzseni kiállítása Pák Imre magyar-amerikai műgyűjtő kollekciójából május 17-én megnyitotta kapuit, és fél éven át lesz megtekinthető az M21-es galériában. A kiállításon Munkácsi festményei, több rajza, tanulmánya, vázlatai és az életére dokumentáló fotóanyag is szerepel. Összesen 58 mű és közel 20 fotó. A programokról részletesen a www.pecsiprogram.hu oldalon tájékozódhatnak. Szeretettel várjuk látogatóinkat! Családi vállalkozásban működtetett bordélyházat Pakson egy 59 éves nő a 41 éves fiával és a menyével. A rendőrök hónapokon keresztül megfigyelték őket, mielőtt lecsaptak rájuk. A nő az ingatlant kifejezetten örömlányoknak hirdette meg internetes portálon. Egy prostituáltak által is használt társkereső internetes oldalon hirdette a paksi házát az 59 éves nő. Az ország különböző részeiről érkező örömlányoknak adta ki a szobákat napi díj fejében. Nagyjából másfél évig üzemeltette a bordélyházat, aminek a működtetésébe a 41 éves fiát, a menyét és egy szomszédot is bevont. A nők minden alkalommal különböző értékű összeget fizettek a tulajdonosnak, aki abban az esetben, amikor a paksi ingatlanában nem tudott megjelenni, akkor vagy gyermekét, vagy menyét, vagy közel ismerősét kérte meg, akik a prostituáltak fogadásában, valamint a tőlük elvett bérleti díjban segítkeztek számára. A nyomozók hónapok óta tudtak arról, hogy a nő és a rokonai mire használják a paksi ingatlant. Meg is figyelték a bordélyházat működtető családtagjait, míg végül lecsaptak rájuk. A házkutatás során aztán a nő telefonjában több bizonyítékot is találtak. Az ügyben prostitúciós tevékenység elősegítése büntet miatt indítottak eljárást, melyben mind a négy személy gyanúsítottként hallgattak ki. A bordélyházat működtető nőtől vagyonvisszaszerzés céljából egy autót és készpénzt is lefoglaltak a rendőrök. Tettükért a négy gyanúsított 5 év börtönt is kaphat. Több ingatlan tulajdonos strandolási lehetőségét korlátozza egy balatonlellei vállalkozás, mely kerítést épít a part mentén. A 370 négyzetméteren zajló vita, mely Balatonboglár egyik vízparti területét érinti, már 10 éve tart. Az ingatlan tulajdonosok pereltek, nyertek, a helyzet azonban így sem változott. A helyi önkormányzat keresi, de egyelőre még nem találja a megoldást a problémára. Hát a várost támadták hátba a KFT javára, hát milyen dolog ez? Több mint 10 éve tartó pereskedés, bosszankodás, kerítésépítés, majd bontás. A balatonboglári Aranyhíd utca végén lakók azt mondják, életüket megkeseríti az a cég, amely az ingatlanok végétől számított 10 méteres szélességben kizárólagos területhasználatot élvez. A történet még a 90-es évekre nyúlik vissza, a volt SZOT üdülő privatizációja során került először látókörbe a vállalkozás, amely először osztatlan közös tulajdonban volt az önkormányzattal. Majd 2003-ban született egy bírósági döntés, amely meghatározta, hogy mely területek kerültek a város, és melyek a vállalkozás kizárólagos használatába. Ez a terület kizárólagosan a KFT használatában van, de van egy olyan megállapodás is még előbbről, amely azt mondja ki, hogy ugyan a KFT használhatja ezt a területet kizárólagosan, de kerítéssel nem elkeríthető. Ezért álláspontunk szerint ez a kerítés itt nem jogszerű. Nem jogszerű, ennek ellenére már többször is előfordult. Az ingatlan tulajdonosokat a kerítés látványa fogadta, amikor megérkeztek nyaralójukba. Megakadályozva ezzel szabad kijárásukat a strandra, meséli az egyik érintett ingatlan tulajdonos Károlyi József. 2006-ban ez a KFT-nek az ügyvezetője felhúzott egy kerítést, amit itt a szomszédokkal három telek előtt mi lebontottunk. Erre elindult egy közigazgatási eljárás, ahol nekünk adtak igazat, amit nem akart elfogadni a KFT ügyvezetője, elment a bíróságra. A bíróságon meg kimondták azt, hogy ezt a kerítést ő nem építheti vissza, és mi meg a polgári szerződéseink alapján jogosultak vagyunk bármikor lebontani. József ugyanakkor azt mondja, kora és egészségi állapota miatt sem képes már minden alkalommal kerítést bontani és a lebetonozott vasoszlopokat kiszedni. Épp ezért abban bíznak, hogy 10 év után megoldódik végre a jogi vita, és nyugodtan, zavartalanul pihenhetnek nyaralójukban.
A város polgármestere azt mondja, a jogszerűtlenül épített kerítést elbontják, de hosszú távon csak az jelenthet majd megoldást, ha az egész terület a város kizárólagos tulajdonába és használatába kerül. Természetesen megpróbáltuk a vállalkozással is felvenni a kapcsolatot, de adásunkig nem értük el őket telefonon. Szeptemberre Kurdon és Bátaszéken is szabadon lehet majd internetezni a települések számos pontján. Egy 15 ezer eurós Európai Uniós pályázat eredményeként nyerték el az önkormányzatok a lehetőséget a hálózat kiépítésére. Egy kis település fejlődéséhez szükség van minden forrásra. Így sikerült rálelni a világhálón arra a pályázatra, amely megteremtette számukra a beruházás finanszírozásának lehetőségét, mondta Müller János kurd polgármestere. A kurdiak már tavaly is megpróbálták elnyerni a támogatást, akkor ez nem sikerült. Az Európai Bizottság tulajdonképpen minden Európában levő település számára nyitottá tette ezt a lehetőséget. Azt szeretnék elérni ezzel, hogy mind az uniós állampolgároknak és tehát az itt élő nyilván a közösségeknek elérhető legyen a nyílt internet. Kurdon a középületeket és a közterületeket látják majd el nyílt internet kapcsolattal. A Kaposmenti kis település mellett Bátaszék is elnyerte a 15 ezer eurós pályázatot. Bozsalik Robert polgármester azt mondta, számukra fontos volt, hogy minél több helyszínen lehessen hozzájutni az internet szolgáltatáshoz. Így az elkövetkező időszakban az orvosi rendelőink, az egészségházunk, a számvevőségi épületünk, a tájházunk, a sportcsarnokunk ellátása kell olyan eszközökkel, hogy ott ingyenesen lehessen majd a szolgáltatást igénybe venni, és emellett több közterületünkre is kiterjesztjük majd az ingyenes wifi szolgáltatást. A rendezvényekhez kapcsolódó terek, Piactér, Szent Háromság tér, Hősök tere, a Babics játszótér, illetve a buszmegálló környéke, illetve még egy helyszín az Árpád utca, hiszen ott a Népcsoportok utca fesztiválját szoktuk megtartani. A kiépítés melletti egyéb költségeket a város költségvetéséből állni fogja, jelentette ki Bátaszék polgármestere. Rövid reklám után folytatjuk a Pannon krónikát. A Metmarkest megint jól kitalálta, segítünk szépíteni és megvédeni kertjét, ingatlanját és pénztárcáját is. Kerítéstáblák, oszlopok, komplett kerítésrendszerek telepítéssel is, hullámrácsok táblában vagy méretre gyártva galambriasztó rendszerek. Ha a dizájn is fontos, válaszom perforált vagy expandált lemezt kerítés és kapuelemnek. A biztos védelemről a pengeéles NATO drótok, szöges drótok, drótvonatok és vadháló gondoskodnak. Metmark a fémipar specialistája. Szekszárd, Pollák utca 92 a felüljárónál, telefon 74-es körzet 512-678, www.metmar.hu. Teljes körű szolgáltatás a villanyszerelésben és a hálózatépítésben? Akkor Electroid Kft. Mi megtervezzük, kivitelezzük, felülvizsgáljuk, vagy akár a villanyszerelési beruházás lebonyolítását is vállaljuk. Üzletünkben több mint 20 ezer termékkel várjuk. Lámpák, csillárok, ledes fényforrások 20-25 ezer óra üzemidővel. Háztartási kisgépek, ventilátorok széles kínálatban. Klímák, napelemek akár a tervezéstől a kivitelezésig. Intézmények, önkormányzatok és ipari létesítmények teljes körű kiszolgálását is vállaljuk. Péntekenként 10, a hónap utolsó péntekén pedig 15% kedvezménnyel várjuk. Electrolit Kft. Minden, ami villanyszerelés. Térerő címmel idén negyedik alkalommal rendezték meg az acélszobrászati szimpóziumot a Lakicsgépgyártó Kft. Komlói telephelyén. Ezúttal is a Pécsi Egyetem művészeti karának hallgatói, mesteroktatói vettek részt, de külföldi művészek is alkottak a mintegy kéthetes rendezvényen.
Ezeket az acélszobrokat a PTM művészeti karának egyik hallgatója készítette. Az alkotások az idén negyedik alkalommal megrendezett Térerő Lakics acélszobrászati szimpózium keretein belül készültek a gépgyártó cég komlói telephelyén. Gettó József 2012 óta tanulja az egyetemen ezt a művészeti ágat. Diploma előtt állok jelen pillanatban, és hát az a célunk ezzel a szak, vagy a célom ezzel a szakmával, hogy megpróbáljak a jövőben ebből megélni itt, és megpróbálni, ami az én művészi programomat, azt megmutatni és bemutatni. A szimpózium mintegy kéthetes időszaka alatt a PTM művészeti karának szobrász hallgatói, mestertanárai és független művészek úgy alkotnak, hogy közben a gyárban folyik a termelés. Nikola, szerbiai szobrászművész, emellett szobrászatot oktat az egyetemen, aki szintén készített különleges alkotásokat. Én nem is annyira magával a szoborral foglalkozom, inkább a technikával, amivel elkészítem. Itt például egyszerű, letisztult geometriai formákkal dolgozom. Ezeket beteszem valamelyik szerkezetbe, például egy présgépbe. Azt elindítom és hagyom, hogy addig gyakoroljon nyomást az acélra, amíg az valahol meg nem törik, vagy nem törik le belőle egy darab. De ez csak néhány kisebb munkám azok közül, amiket itt készítettem. A munkákat egyébként a gépgyártó cégnél keletkezett hulladékfémekből készítették, de igény szerint bármilyen anyaga rendelkezésükre állt. Bár a résztvevők mind egyénileg dolgoztak, mégis csapatként is együtt kellett működniük, mondja a művészeti kar egyik oktatója. A cél azonban nem csak a hallgatók bevonása. Legyenek úgymond tapasztaltabb művész kollégák, legyenek külföldi művész kollégák, tehát hogy legyen egy ilyen fúzió, hogy mindenki egy picit tanul a másiktól. Tehát ez az alapvető cél. A rendezvény különlegessége, hogy idén először tematikus vonal mentén kellett alkotniuk a résztvevőknek. A megadott téma a nap, mint égitest és mint napszak egyaránt. Mint a cég ügyvezető igazgatójától megtudtuk, nem véletlenül esett a választás a napra, ugyanis összefügg a vállalat munkájával. Napelempark fejlesztő és napelempark kivitelező üzletágunk is elindult, és azt gondoltuk, hogy ez így szépen összevág a cégnek a bővülő tevékenységével, és mindamellett, hogy a cégnek a bővülő tevékenységével összevág, mindamellett egy igazán klasszikus téma is, ami el tudja indítani és tudja mozgatni a művészeink fantáziáját. Az elmúlt 4 év alatt készült szobrokból mára szinte egy egész kollekció állt össze a Lakics Kft-nél. Ezért és az egyre nagyobb érdeklődés miatt kiállítást is terveznek, melyet a jövőben különböző galériákban és nagyobb cégek közösségi tereiben lehet majd látni. Katonai akadálypálya, füstsátor és nehéz tűzre jövő fegyverek. Ezeket is kipróbálhatták a gyerekek a Hősök napján az Erzsébet táborban. A 11 héten át tartó programon minden szerdán a rendőrség, honvédség, a tűzoltók és idén először a terrorelhárítási központ munkatársai tartanak bemutatót a fiataloknak. A cél, hogy egy-egy szakmát testközelből is megismerhessenek a gyerekek. Szépen átmászva a kötélen, majd jön a függeszkedés. Függeszkedtek a kötélen. A kúszó folyosón és a billenő padlón pedig bár nehezen, de átmentek a fiatalok. Szeretnék katona lenni, és nagyon tetszett. A gyerekek nagy lelkesedéssel vették a kihívásokat, amiből nem volt hiány. A Hősök napja alkalmából ugyanis váratlan vendégek lepték meg a táborozókat. 3, 2, 6! A tűzoltók munkáját is megtapasztalhatták. Egy füstszimulátor segítségével kipróbálhatták, hogy milyen egy égő épületbe bemenni. Kíváncsi vagyok, hogy hogy oltják el a tüzet meg, hogy mit csinálnak. Pisztolyok és gépfegyverek is eldúrantak. A terrorelhárítási központ számos olyan eszközt mutatott be, amit éles bevetéseknél is használnak. Kevin az összes fegyver kipróbálta. Füstbombát, harci eszközöket, láttam snipert. Idén először csatlakozott a terrorelhárítási központ a Hősök napjához. Számunkra is fontosak, hogy itt adott esetben csak a legegyszerűbb kis tesztekkel, játékos formába mutassuk be a szervezetet, egy kicsit valahol üzenjünk arról, hogy mi a dolog, mert közben azért kérdeznek, beszélgetések folynak, miért van ez, miért csináljuk, mi a dolgunk, mi a feladatunk. És ez minden korosztályban fejlődik. Immár 3 éve szerveznek interaktív programokat a gyermekeknek az Erzsébet táborokban. Idén nyáron összesen 25 ezer gyermekhez hozzák közelebb a katasztrófa és rendvédelmi szervek munkáját.
A Hősök napja pedig azért fontos, hogy egyrészt ráirányítsa a figyelmet azokra a hivatásos állományokra, akik a gyerekek és magyar emberek biztonságáért dolgoznak, megismerik a munkájukat, bepillantást nyernek a napi működésben. A 11 héten át tartó táborban minden szerdán tartanak hasonló bemutatót. Összefogtak a kistérség települései, hogy egymás segítve szervezhessenek falu napokat, ismerhessék meg egymás lakó környezetét. Ennek jegyében tartottak közösségi programot Szágyon a hétvégén. Ez a település volt az első a közösen megpályázott projektben. A szervezésből a nemzetiségi önkormányzatok is kivették a részüket. Előadók a színpadon a Szágyi falunapon szombaton. A település közösen pályázott a környékbeli falvakkal. Ez egy ilyen kistérségi összefogás, ami 7 települést foglal magába. A színpadon ugye ki lett rakva egy ilyen térkép, amin ez a 7 település szerepel. És ez a 7 település ugye nyert egy ilyen pályázatot, ahol minden településen ugyanez a szomszédünnep, mert ugye pályázatban ez egy szomszédünnepként lett beadva. Mind a 7 településen ez a szomszéd ünnep meg lesz tartva. Most ugye mi vagyunk az elsők ebbe a pályázatba. Ez az a mikrotérségi térkép, amin szerepelnek a pályázatban résztvevők. Szágyon a kisebbség önkormányzatok is segítettek a szervezésben. 56 fő vallotta magát németnek, de ebből nem teljesen annyi, csak annak vallották magukat. Hát a nyelv az egyre jobban elmaradott. Nagyon kevesen tanulják már a németet is, inkább angol. Hát próbáljuk fenntartani, próbálunk egyre több programokat szervezni nekik, hogy azért mégis megmaradjon valami. 30-35 roma származású emberke él, kisgyermekek, úgy szint felnőttek. Hát próbáljuk a hagyományainkat ápolni, őrizni és ténylegesen aktívan részt venni, amiben tudunk. Most a tervben van ősztől egy kosárfonó tanfolyam, ami reményeim szerint meg fog valósulni. Ezen kívül beás nyelvből szerveznek oktatást a településen. A falunapra a Sásdi Hagyományőrző Táncegyüttest hívták el a kisebbségi önkormányzattól Szágyra. A Dunától a Dráváig. Ezzel az elnevezéssel tartottak halászléfőző versenyt Kozár Mislenyben. A különböző csapatok itt bemutathatták a településükre jellemző ételkészítést. Az eseményt horvát nemzetiségű mislenyiek találták ki. A Nasi Ljudi Egyesület megkereste a somogyi baranyai horvát önkormányzatokat, akik örömmel csatlakoztak a gasztrofesztiválhoz. A lényeg nem a versengésen volt, hanem a közösségépítést helyezték az első helyre a halfőző verseny keretében. Horvát zenét játszik a zenekar a napernyők alatt Kozár Mislenyben. Szombaton tartották közösségi rendezvényüket a helyben élő nemzetiség tagjai. A jó hangulatról pedig olyan tamburás gondoskodott, aki már nemzetközi versenyen is kiváló eredményt ért el. Újvidéken volt egy nemzetközi tamburafesztivál, ahol a zenekarommal indultunk, és ott a legjobb primás díjat hozhattam el. A zene mellett a jó ételről is gondoskodtak a szervezők, halászlevet főztek a megjelentek. A horvát kapcsolataikon keresztül, ugye a mi egyesületünk, a Nasi Ljudi Nemzetiségi Egyesület, aki egyébként egy EFO pályázaton belül, egy társadalmi szerepvállalás pályázaton belül bevállalta azt, hogy akkor a környező horvátságot meghívja, és mindenki kicsit egy szegmensét az ő gasztronómiai hagyományaiból, ami a halászlé főzést illeti, bemutasson, és így azért jelentkeztek helyiek is, és bízom benne, hogy a következő évre még többen leszünk. A Dunától a Dráváig bemutatták a vendégek, hogyan készítik náluk a halászlét. De a lényeg a barátkozásról, a kapcsolatépítésről szólt Kozár Mislenyben. Fantasztikus szezonon van túl a PVSK Veolia férfi kosárlabda csapata, hiszen a PVSK centenáriumi évében bronzérmes lett a gárda. A szezonzáró rendezvényen az egyesület vezetősége megköszönte a csapat és a szakmai stáb munkáját, valamint a támogatók segítségét. 100 éves a PVSK és 75 éve alakult az egyesület kosárlabda szakosztálya. A kettős évfordulót bajnoki bronzéremmel ünnepli a PVSK család. 2 évvel ezelőtt, amikor elkezdtük tervezni a centenárium évét,
akkor azt mondtuk, hogy egyik célunk, hogy a kosárlabda csapatunk a centenárium évében a legjobb négy közé jusson. Nem felejtem el, hogy volt egy kis mosolygás, hogy miből, meg hogyan. És hát lám, itt vagyunk, sikerült, de azért ezt komoly tervező munka előzte meg. A anyagiakban is lényegesen több pénz kellett a korábbihoz képest, konkrétan 30 millió forinttal emelkedett a szakosztály költségvetése, és hát ami a lényeg, hogy egy nagyon egységes csapatunk volt. A csapatra és a vezetőedzőre most a megérdemelt pihenés vár, de természetesen az új játékosokat folyamatosan keresi a szakmai stáb. Csirke Ferenc családja jól veszi az akadályokat. Az akadályokat ugyanúgy veszik, mint az elmúlt szezonokban. Ugye végülis nekem ez az életem, amikor játékos voltam, akkor ugyanez volt. Nem tudok elég hálával nem tartozni nekik, hogy nem tudom kifejezni, hogy mennyit tudnak segíteni, és hogy mennyire nagy támaszaim ők nekem, és megkönnyítik azt a munkát, amit itt a csapattal meg tudok csinálni. Tudom, hogy egyszer-kétszer az idegbaj kerülgeti őket az én viselkedésem miatt, de hát nincs most választásuk. A csapat tagjai is maximálisan elégedettek a harmadik helyjel. A szezon előtt azt mondták, hogy harmadik, akkor biztos, hogy elfogadjuk. Ugye voltak mély pontok is, tehát még az sem volt biztos, ugye, hogy akár 8-ba vagy 5-be be tudunk jutni, tehát mondhatjuk, hogy pozitívum, de nagyon jól szerepeltünk, ugye az elődöntőben is egy 5. meccsre kényszerítettük a körmenet, ami azt gondolom, hogy tényleg mindent felülírt volna, hogyha ott nyertünk volna, de szerintem nincs hiányérzet senkiben, úgyhogy boldogok vagyunk. Természetesen a vezetőség már elkezdte építeni a 2019-20-as szezon csapatát. Ruják András személyében egy válogatott játékos, ő biztos, hogy érkezik. A többiek közül ugye Horti Bálint, Pongó Máté, Antoni Csanád maradnak, Csiricsnek van még egy éves szerződése, és akkor meglátjuk, hogy a többiekkel hogy tudunk majd megállapodni. A vezetőség döntése értelmében azzal a történelmi lehetőséggel, hogy nemzetközi kupában szerepelhet a csapat, élni fognak. Ezt hivatalosan július elején jelenti majd be a centenáriumát ünneplő PVSK. Minden idők harmadik legnépesebb Balaton átúszása zajlott június utolsó szombatján. Idén 9724-en döntöttek úgy, hogy Réfülöp és Balatonboglár között 5,2 kilométeres távon megmérettetik magukat. A résztvevők 95%-a amatőr vagy hobbi úszóként nevezett, de profi sportolók is indultak a versenyen. A résztvevők biztonságára mintegy 1500 fős csapat vigyázott a vízen és a szárazföldön egyaránt. Volt, aki fitten, amíg mások kicsit elfáradva értek célba Balatonbogláron, a 37. Lidl Balaton átúszáson. A 82 éves Runták Tivadar immár 13. alkalommal teljesítette az 5,2 kilométert. Fiaim már mentek, meg valamikor úsztam, valamikor itt kempingeztünk. És a 50-es években többször úsztam a versenyt, itt a öbölúszást, és nagyon jó. A hagyományokhoz hűen az idei versenyt is elitúszók rajtja vezette fel. Pap Márk, Székely Dániel és Rasovszki Kristóf végig fej-fej mellett haladva teljesítették a távot 1 óra 1 perces szintidővel. Bár az 58-31-es csúcsot, amelyet Pap Márk állított fel még 2016-ban, nem sikerült javítani, a válogatott sportolók élvezték a versenyt. 2016-ban életem formájában voltam, tehát ugye az olimpiai éve volt, tényleg nagyon jó, minden klappolt. Hozzájött még az is, hogy akkor hát ennél lényegesen jobb körülmények voltak már, mint nem a szervezést illetően, hanem az időjárást illetően, amit sajnos a rendszervezők még nem tudnak befolyásolni, de lassan már reméljük azt is. Szóval akkor tényleg tök sima vízen úsztunk, és itt voltak akkor is többen a válogatottból, tehát nem egyedül kellett úsznom. Úgyhogy ezek azok a fő okok, amik meghatározzák azt, hogy milyen is lesz az idő. A kedvező időjárásnak köszönhetően idén sikerült a meghirdetett időpontban megtartani a Balaton átúszást. Ez a résztvevők számán is meglátszott, hiszen csaknem 9500-an teljesítették az 5,2 kilométert. Egyre nagyobb az érdeklődés, és az emberekbe egyre nagyobb az igény a teljesítmények leküzdésére, és hát ez a Balaton átúszás is a szabadidős sportolóknál egy ilyen vakancslistás rendelkezés.
rendezvény lett, egyre többen úgy szeretnék befejezni a pályafutásukat, hogy egy úszást is megpróbálnak, tehát úsznak is egyet a Balatonon. Az idei Balaton átúszás arca Kovács Kokó István, olimpiai, Európa és világbajnok ökölvívó is javított szint idején. A szabadidősportnak az az élménye, amikor együtt vagyunk, egy közös cél érdekében beugrunk a tóba, és egymást segítve, néha beszélgetve megtesszük a távot. Azt hiszem, és ez a triatlonnak az egyik fő jelmondata, hogy az út maga a cél. Tehát mi nem azért jövünk ide, hogy nyerjünk, nem azért jövünk ide, hogy legyőzzük önmagunkat, hanem hogy jól érezzük magunkat. Patkás Tamás mozgáskorlátozottként 5-5-szörre úszta át a Balatont. Mint mondja, a táv teljesítésével nem csak sorstársainak, a többi embernek is példát szeretne mutatni. A mozgáskorlátozottak pozitív megítélése a célom ezzel, hogy mi is vagyunk, létezünk, és meg tudunk csinálni ilyen dolgokat így, hogyha nagyon akarjuk. Az utolsó úszók délben indultak el Révfülöpről, és délután 4 óráig kellett célba érniük a Balatonboglári Platánstrandon. Ennyi volt már a Pannon Krónika, köszönjük figyelmüket! Legközelebb egy hét múlva ugyanitt, ugyanekkor jelentkezünk. Viszontlátásra!